Anya beleegyezett, hogy Mauro és én mostantól együtt járhassunk egyetemre. Nem számít a véleményed. Nem hagyom, hogy Mauro elérje a célját, amíg lehet küzdök ellene. Talán újra gyűlölöd. Most mi jutott eléd, Alex? Nem te leszel az, aki eldönti majd, hogy mit tehetünk és mit nem. Mauro egyszerűen csak kihasznál téged, Daniela. Csak az érdekli, hogy mit nyerhet a dolga. Ne beszélj így róla, mert nem engedem meg. Tudod, mi a te bajod? Te egy tolvaj vagy. Egyszerűen ki akarsz rabolni, gondolod, hogy nem látom? Daniela, ébredj fel végre! Mauro végig csak játszott veled. Ahogy velem is. Minden igaz, amit Belinda mondott. Mauro és én együtt voltunk. Együtt volt velem. És közben titokban veled is. Mire rájöttem, hogy mit művel, addigra már terhes maradtál. És el kellett venni. Nem. Eddig nem mertem beszélni róla. Képzeld el, mennyire szégyeltem. Amúgy is késő lett volna, addigra már megtörtént a baj. Alex, kérlek, mondd, hogy nem igaz. Ez az egész nem igaz. Mondd azt, kérlek. Bárcsak mondhatnám, Daniela. Már az elején el kellett volna mondanom. Egy perc nyugalmam nem volt, mióta rájöttem Mauro tervére. Nem, az nem lehet, nem lehet. Istenem, nem lehet. Dani, kérlek, bocsáss meg, nagyon nem szeretem. Nem merj hozzám érni! Undorító vagy, undorító! Mi folyik itt? Mi történt? Bevallotta, hogy együtt volt Mauroval, anya Mauroval. Egészen mostanáig becsaptak egész idő alatt. Fejezd be a hazudozást! Mondja, amit csak akarsz, nem fogok hinni neked! Ki találta az egészet, hogy ártson nekem? Soha nem találnak ki olyat, ami ennyire komoly! Soha nem bocsátok meg neked! Csak ellenem fordítottak, ezt nem hiszem el! Miért nem maradtál vele? Miért? Miért kellett engem választanod? Hogy elhitesd velem, hogy szeretsz, Mauro? Csak játszottál az érzelmeimmel? Még feleségül is vettél ezt, nem tudom elhinni. Ne sértegess tovább, Daniela! Szóval most én sértegetlek téged? Még van bőr a képeden. A férjed vagyok, hinned kell nekem. Nem hiszek neked. Most azonnal menj el. Daniela, takarodj, és ne gyere vissza soha többet, ne lássalak a házamban. A házasságunknak vége. Ha most elmegyek, bánni fogod egész életedben, Daniela. Én csak azt bánom, hogy megismertelek téged. Mikor rájössz majd, hogy becsapott, térden állva könyörögsz majd nekem. Légy végre férfi, és ismerd be, hogy mit tettél. Igenis, férfi vagyok! És nem tudom, milyen őrültségeket hallott rólad. Elég volt! Fogd be, és azonnal tűnj el innen. Holnap reggel beadom a vállókeresetet. És felejts el engem, és a gyereket is. Számomra te nem létezel többé. Tudd meg, hogy nem te mondod ki az utolsó szót. Daniela Dominguez. Kifelé! Kifelé!